Ott né, oda néz, hogy mi a lefele. Hát arra kellett volna mennünk, de hát most nem fogunk arra. Hát arra nem fogunk, Péter. Fiatalok, nézzétek már azt a sártengert ott a dombról, ami lejön. Hát itt a hegyeken egyből lerohan a víz. Jó van. Most beszélünk, amit tudunk. Jó van, Péter. Nézd meg, itt is jön lefele a kis patak. Azt a mindenségit. Hát olyan, mint egy... Ismered a kanyon ingot? Igen. Mikor a patakba kell fölfele menni, hát ez most pont olyan. Hát csak most kocsiba ülünk. Igen. De még lehet, hogy kiszállunk. Várjál, itt mondták nekem, hogy nem sokára itt lesz egy ilyen dudacső. Csak ott mi lesz? Azt a neki. Hát ilyen eső azért ne kapjon el a hegyek tetején minket. Levelek vannak, négyzetméter képzeljétek el. Na azt lehet vécépapírnak is aztán. Na, vagy esernyőnek. Volt így már a hegyek tetején, elcsípett minket az eső. Hú, hát még a gatyám is vizes volt, nem tudnak. Na, talán egy picit csillapodik. Na nézzük itt ezt a csövet, mit csinált itt a esőben. Semmi gond, ahogy nézem. De majd itt le tudod jól filmezni, nézz oda, azt a neki. Szépen jön lefele. Na itt a cső, van egy kis híd, itt néznek, hogy milyen áron. Ó, de gyönyörű, lefele. Ez gyönyörű, ez tényleg gyönyörű. Nézzétek már, olyan, mint egy duzzasztógát. Lehetne itt raftingolni is még. Hát, de abból is a vadabb fajtát. Ha most jöttünk volna, hát ez ugra pataka, amikor meg van áradva. A Tatros is biztos. Hát ez ugye már másabb, mint amivel jöttek például tegnap a Zoliék, meg ez a Mónika. Ugye az ilyen városi terepjáró, lehet, hogy állandó négy kerék. Hát ilyen fehér Volvóval jöttek, ugye? Aha. Ez itt a kedvenc pocsolyám. Rengeteget jelent ugye az, hogy már a négy kerék meghajtás is, ugye? Egyszer elmentünk osztrák barátainkkal a Balatonhoz, és nekem akkor egy Ladám volt. És egy ilyen földúton mentünk a Kis Balatonnál. Neki meg volt, mivel hogy Ausztriában laktak fönt a Innsbruck fölött a hegyekben, neki volt egy... Valami terepjáró féleség. Négy kerék meghajtású limuzin volt, és elkapartam. Én átmentem a Ladával, ez ilyen átfolyás volt. És ő meg elkaparta magát a... Ha ön is szereti Erdélyt, és értékeli az erdélyi túrák Dóri és Péter munkásságát, akkor ön is támogathatja egy liter tej, vagy egy liter üzemanyag árával a munkájukat. Kattintson a YouTube csatorna felületén a csatlakozás gombra, és ott kiválaszthatja azt az összeget, amivel hozzájárul ahhoz, hogy még szebb filmeket készítsen Dóri és Péter az erdélyi túrák. Köszönjük!
Az erdélyi túrák magazinjait sajnos már újságárusoknál nem lehet megvásárolni, a kiadott 10 lapszámból 9 lapszám még elérhető, amit a honlapon keresztül lehet megrendelni.